filmes világ abszolút legnagyobb presztízsű díjátadója nem más, mint az Oscar gála. A filmesek számára az aranyszobrocska pedig abszolút a szakmájuk csúcsa. De mit éreznek pontosan az Oscar díjra jelöltek ebben az aranyszínű forgatagban? Hogy zajlanak a forgatások ezeknél a nagy költségvetésű filmeknél? Hogy áll össze egy-egy stáb? Exkluzív interjúkkal jelentkezünk Los Angelesből, a sajtótájékoztatókról, illetve a Vörös Szőnyegről itt a stáblistában. A 98. Oscar díjátadó gála botrányoktól ugyan mentes volt, viszont furcsa pillanatoktól és megkérdőjelezhető díjaktól abszolút nem. Az Oscar gálát egyébként megelőzi minden egyes évben az úgynevezett Oscar hét, amikor sajtótájékoztatót követ, illetve egymást érik a partik. Vida Virág a stáblista nézői számára abszolút nem ismeretlen, hiszen szakértőként már többször megfordult a műsorunkban, Los Angeles-i kulturális tudósítóként dolgozik, és most ő fog minket körbevinni az Oscar hetén. A 98. Oscar gálát magyar idő szerint március 16-án hajnali 2-kor kezdték el Los Angelesben a Dolby Színházban. És ahogy már korábban is mondtam, ezt a nagyon rangos eseményt meg szokta előzni általában egy programsorozat, ahol megfordulnak a sztárok, a jelöltek, akiket egyébként egy bokorban szállítanak és nagyon-nagyon vigyáznak rájuk, nagyon nehéz tőlük interjút kérni. Vida Virág azonban megpróbálta, és volt is olyan jelölt, akivel sikerült pár szót váltania. Az idei Oscart egy magánpartiban kezdem a Mulholland Drive-on, Jonathan Baker színész producer házában, aki nagyon sok vendéget hívott meg ma estére, és minden évben meg szokta rendezni ezt a private Oscar viewing partit, tehát ezt a saját szervezésű Oscar nézőpartit. Az Oscar héten rendezett filmes partik pont ugyanúgy néznek ki, mint a nagy díjátadó gála, roll-up falak, vörös szőnyeg és sztárok minden bokorban. Egy ilyen partin járt Virág is az Oscar hét kezdetén. Jonathan Baker színész Oscar partiján több Oscar díjra jelölt is megfordult, köztük a rövidfilm kategória egyik jelöltje is, akivel alkalmi riporterünk váltott is pár szót. Nem tudom leírni ezt az érzést. Tudod, elsőként, amikor látod, hogy ott vagy olyan fantasztikus alkotók mellett jelöltként, akik nagy nevek a szakmában, ez már önmagában is megtisztelő. Mikor kiderült, hogy bekerültünk a shortlistre, az egy rendkívül érzelmes pillanat volt. Azóta minden egyes nap tele van eseménnyel, megjelenésekkel, és ez a lehetőség még több alázatra és hálára tanít, hiszen mindez óriási mérföldkő a karrieremben. Bár a rövidfilmek kategóriájában nem a The Butcher's Stain nyert, hanem a Singer, mi a helyzet a többi kategóriával, és mit lehetett tudni a partikon az esélyesekről? Az Oscar gála egyik kategóriája a smink és maszk kategória, akiknek szintén szerveztek egy vörös szőnyeges eseményt és egy külön sajtótájékoztatót. Ezen a sajtóeseményen is ott volt Vida Virág, és több stábtagot is megkérdezett. Meséljetek kérlek a szerepeitekről ebben a projektben a nézőinknek, kinek mi volt a feladata? Én voltam a vezetője a make-up részlegnek. Alapvetően a teljes csapattal, a Sinners teljes stábjával együttműködve emlékezetes karakterek létrehozásán dolgoztunk. Különösen a szellem ősökön és leszármazottaik megjelenésén volt sok tennivalónk. A jelmeztervező tímmel és a vezetőjükkel, Ruth Carterrel raktuk össze végül a karakterek kinézetét. Ez az együttműködés pedig igazi öröm volt és jutalom. Én a hajdizájnért voltam felelős. Igaza van Kennek, ez határozottan egy nagy közös munka volt az egész csapattal. Minden erőfeszítés arra irányult, hogy bebizonyosodjon, hogy ugyanazt akarjuk. Létrehozunk valami varázslatosat. Én vagyok a protézis sminktervező.
Az én feladatom, hogy a forgatókönyv alapján a filmben alkalmazott effektusok és a történetben szereplő összes átalakulást vizuálisan lefordítsam, hogy kitaláljam, hogyan lehet életre kelteni ezeket. Egy művészcsapattal dolgoztam. Voltak szobraink, hajas embereink, kontaktlencseragasztóink, és minden, amire még szükségünk volt. Majd több hónapon át együtt dolgoztunk a forgatáson. Bekentük a színészeket ragasztóval és vérrel, úgy kellett dolgozniuk a jelenetek között, ami egy igazi kínzás 12 órán keresztül. Bár a Bűnösök a rekordnak számító 16 jelöléséből pont ezt a kategóriát nem váltotta Oscar szoborra, a Frankenstein csapata igen, úgyhogy velük is beszélgettünk. Szoros együttműködésben dolgoztatok, hogy kezdődött a közös munka? Nagyon sok játékfilmben dolgoztunk már együtt korábban, régóta ismertük egymást. A legerősebb része a mostani munkánknak, amit közösen kellett megalkotnunk, az Claire Frankenstein, akit Miagos játszott. Protézist kellett biztosítanunk. Jordan felelt a sminkért, Cleona a hairstylistunk pedig a zseniális parókákért. Szóval ez egy remek együttműködés volt, és nagyon sikeres is, hiszen az emberek nem ismerték fel Miát abban a filmben, erre pedig mindannyian nagyon büszkék vagyunk. Gyönyörűen összefoglalta Mike, valószínűleg ez volt a film egyik csúcspontja, hogy együtt dolgozhattunk, mert addig a pontig mindannyian a saját részlegünkön tevékenykedtünk a feladatainkon és együttműködtünk a többi tervező részleggel, de ez volt az egyetlen lehetőség, hogy összejöjjünk és keresztezze egymást a munkánk a filmben. Van-e verseny köztetek, amikor tényleg együtt kell dolgozni, szóval hogyan képzeljük el a mindennapi munkátokat együtt? Egyáltalán nincs verseny, mert egy csapat vagyunk. Guillermo filmjeiben a díszlettervezőktől a DP-n át, az összes csapatunkig mindannyian egy nagy családi csapathoz tartozunk. Remekül működünk együtt, Jimmo éppen ezért választ minket. Szóval semmi verseny nincs köztünk, olyanok vagyunk, mint a testvérek. Hogyan válogatják össze a sztárrendezők a maszkmestereket, hogyha egy olyan filmről van szó, ahol mondjuk egy lényt kell teremteni? Egyáltalán hogyan lehet tolerálni a nagy elméknek, a nagyon híres rendezőknek az agymenéseit, és azt, hogyha éppen az utolsó forgatási napon szeretnének valamiben változtatni? Ryan Coogler is a very fantastic director and Ryan Coogler egy igazán fantasztikus rendező. Kíváncsi vagyok, hogy milyen élmény volt vele a közös munka. Erős elképzelése van arról, hogy mit szeretne viszont látni a vásznon, vagy a közös munka során kaptatok némi szabadságot, vagy... Világossá tette az elképzelését, és azt vitte keresztül a stábon. Ryan, nos, mi úgy dolgoztunk, mint egy család. Mindenkinek, akinek része volt a Bűnösök készítésében, annak bízott a szakértelmében, segítve ezzel az ő elképzeléseit. A lehető legjobb csapatot toborozta a filmjéhez, mint egy futball vagy baseball csapatnál, hisz azokat az embereket fogod magad mellé venni egy ilyen munkánál, akik értik a dolgukat. Remek vezetőnk volt, mindenki tudta a dolgát minden részlegben, hogy végre tudja hajtani Ryan elképzelését. Egy komplett falunyi ember kellett ahhoz, hogy ezt megcsináljuk. Ez a hit kellett ahhoz, hogy hozzá tudjunk adni ehhez az elképzeléshez, és végrehajthassunk nagy dolgokat. Ryan egy látnok, erős elképzeléssel, ami kellett ahhoz, hogy a munkánknak meglegyen a gyümölcse. Fantasztikus volt a munka Ryan Cooglerrel. Ken korábban már dolgozott Ryannel a Fekete Párducban, szóval neked hosszabb tapasztalatod van a vele való közös munkáról. To tell us how is it to work with him. Yeah, now Black Panther, I collaborated very closely with the Okoye head tattoo initially. He had his vision. Igen, a Fekete Párducban is dolgoztam vele, a vizes jeleneteknél a tetoválásokkal kapcsolatban volt elég határozott elképzelése. 3 különböző választási lehetőséget fedeztünk fel, ami működhet. A Rosewood című John Singleton filmben már dolgoztam együtt Ruth Carter jelmeztervezővel, így a Fekete Párduc vizes tetoválásainál is vele kooperáltam, hogy megvalósítsuk Ryan elképzelését. De például Forest Whitaker sámán megjelenésén is
és Ryannel dolgoztam. Akkor 11 különböző lookot mutattam be neki 2 nap alatt, míg végül vasárnap reggel felhívott, hogy azokon kívül van egy új ötlete, amit ki kell próbálnunk. Mondtam neki, hogy Ryan, holnap már forgatunk, mire ő, nem baj, majd újra forgatjuk azt a részt. Végül még aznap reggel a kamera előtt volt a színész azzal a megjelenéssel, sikerült gyorsan megvalósítani. Ryan mondta is Zendajának, hogy ha akarok valamit, csak megmondom Kennek, hogy akarom, és megcsinálja. Ha újra lesz lehetőségem Ryannel és Ruth-tal forgatni, azonnal beleugrok. Guillermo del Toro ijesztő, nyersen, mégis szívmelengető Frankenstein meséjét évtizedekkel ezelőtt találta ki, tehát nagyon régóta dédelgetett vágyálom volt ez, és ahhoz pedig a megfelelő csapatnak kellett összeállnia a megfelelő csillagállás mellett. Hogyan válogatta össze a sminkmestereit, és mennyi időbe telt maga a forgatás? Úgy hallottam, hogy ez a filmötlet egy évtizeddel ezelőtt pattant ki Guillermo fejéből, és csak arra vagyok kíváncsi, hogy mikor kezdett el erről beszélni, mikor ült le veletek először tárgyalni erről. Ezt a filmet a Pacific Rim-en tervezte, talán még 2011-ben. Valahogy a háttérben volt már egy jó ideje nála ez az ötlet, csak minden megfelelő elemnek össze kellett jönnie ahhoz, hogy megtörténjen, és szerintem akkor történt, amikor meg kellett történnie. De tudom, hogy Guillermo kisfiú kora óta szerette volna ezt megvalósítani, szóval nagyon izgalmas volt részese lenni és segíteni neki, hogy ez létrejöhessen. Most téged kérdeznélek, hogy mi volt a legnagyobb kihívás a feladatait közül? Azt hiszem, a kinézetek sokfélesége, hiszen szereplő viselt parókát, több mint 200 paróka van a filmben, szóval sokat kellett készítenünk, megvalósítanunk, és Skóciába és Angliába is utaztunk közben. Ezek szervezése nem volt egyszerű. Mennyi idő volt elkészíteni a filmet? Több mint 100 nap volt a forgatás. Ahogy Cleona is mondta, forgattunk Kanadában, az Egyesült Királyságban, Skóciában. Sok-sok hónapot vesznek igénybe az előkészületei a filmnek a forgatás előtt. Több mint 1 éve kezdtük el tervezni a lényt, de az őt alakító Jacobot nem ismertük még akkor. Max 1 hónappal vagy 6 héttel a forgatás előtt találkoztunk vele, így az én részlegem számára az volt a legnehezebb dolog, hogy nem volt sok időnk tesztelni, de néha ez a gyors reagálás működik. Működik, mert nincs időt fecsegni. Azt hiszem, hogy elejétől a végéig mindannyiunk számára körülbelül 1 év volt az előkészületekkel és minden mással együtt a munka. Ez elég hosszú folyamat a többi filmhez képest, hiszen rengeteg elem van benne, nagyon-nagyon komplex. Nagyon sok mozgás volt egyik részlegről a másikra. Úgy értem, olyan volt, mintha egy hatalmas gép egyik alkotóeleme lennénk. Egy kreatív gépé, vagyis a munka, amit a részlegünk vitt, kapcsolódott a többihez, összefonódott a díszletek építésével, vagy 2 Holly jelmeztervező munkájával. Szóval ez egy igazán nagy együttműködési szörnyeteg volt, ha élhetek ilyen szójátékkal. Az Oscar hétnek pedig a fő attrakciója és lezárása nem más, mint az Oscar díját adó gála. Az akadémia épületének szinte minden vetítőterme tele volt újságírókkal, és az egyikben ott ült Vida Virág is. Amit most mögöttem láthattuk, ez nem más, mint az Akadémiai Múzeum legnagyobb vetítőterme. Az épületet Renzo Piano tervezte, aki a londoniságot és a francia Pompidou központot is. Éppen ezekben a percben adták át a legjobb filmrendező díját, és most pedig Adrien Brody, a tavalyi Oscar díjas fogja bejelenteni a következő kategóriát. Az Akadémiai Múzeum falai közt már javában zajlik a 98. Oscar Party, és nagyon sok filmes szakember, alkotók gyűltek itt össze, akik nem fértek be idén a Dolby Színházba, viszont együtt ünnepelnek a filmes szakemberekkel és a meghívott vendégekkel. Már túl vagyunk néhány nagyobb kategória díjátadóján is, és éppen az elmúlt percekben adták át a legjobb filmzenedíját, amit nem más nyert, mint Ludwig Göransson. Ez nem volt olyan nagy meglepetés, hiszen a Fekete Párducért is átvette már az Oscar szobrot néhány évvel ezelőtt, és most ismét Ryan Cooglerrel dolgozott együtt, és a Sinners című film az egyik legnagyobb esélyese, az egyik legnagyobb Oscar esélyes filmzenéért vette át az Oscart idén. A vörösszőnyeges összefoglalóink után pedig jöjjön tehát egy kis összegzés, hogy kik is nyerték a főbb kategóriákat. A legjobb film, egyik csata a másik után.
Legjobb rendező Paul Thomas Anderson, Egyik csata a másik után. Legjobb női főszereplő Jessie Buckley, Hamnet. Legjobb férfi főszereplő Michael B. Jordan, Bűnösök. Legjobb női mellékszereplő Amy Madigan, Fegyverek. Legjobb férfi mellékszereplő Sean Penn, Egyik csata a másik után. Legjobb adaptált forgatókönyv Paul Thomas Anderson, Egyik csata a másik után. Legjobb eredeti forgatókönyv Ryan Coogler, Bűnösök. Legjobb jelmez Frankenstein. Legjobb produkciós dizájn Frankenstein. Legjobb haj és smink Frankenstein. A legjobb vizuális effektek Avatar, Tűz és hamu. A legjobb animációs film K-pop, Démonvadászok. És ha már szétszálasztuk az Oscar-díjas filmeket, nézzük meg, hogy mit érdemes megnézni műsorunk következő adásáig közülük. Például a legtöbb Oscar-szobrot behúzó Egyik csata a másik után című filmet, mely bár Leonardo DiCaprio-nak nem hozta el az újabb díjat, Paul Thomas Andersonnak sok-sok jelölés után végre igen. A film a Max kínálatában látható. Ez volt tehát a stáblista Oscar gálás külön kiadása, hamarosan egy újabb résszel fogunk jelentkezni, addig is figyeljék a YouTube csatornánkat, illetve a social média platformjainkat. Viszontlátásra, sziasztok! A műsorvezetőt öltöztette a Fórum Debrecen bevásárlóközpont.